Sziasztok! Egy új helyszínen szeretnék kedveskedni nektek, az meg, hogy a Sky PvP-t szeretném bemutatni valamennyire. Mi elkezdjük ezt a PvP-t. Ezt a laggokért, nem tudom mitől vannak. Itt láthatóak a kitek. Na hát, meg kell néznem, van-e valami bent. Nincs. És milyen kitet használtok? Kit zsoldos. Na. Én csak VIP vagyok. Aha. Igen, én csak VIP vagyok. Ezért csak azokat a kiteket, amiket láttatok, azokat tudom én csak használni. Mert már belém is lőttek ám. Itt egy money. Kis money. Na hát de jó. Fullás cuccba. Nekem is új ez. A mesteremcét én egy pár, vagyis ma kezdtem újra el. Azért van vipem. Vaskardé akarok menni, de köcsögök megölnek. Jobban kell a money nekik azért. Azt hiszem van fönn gyémántból, de nem tudom minek kéne nekem, de azért, hogy megmásztam egy csúcsot. Azért menőzök. Hát ez nem a legjobb, de jó van. Nem akarom befoglalni a helyet. Hát valahogyan feljut. Azt jól megoldott. Jó, ezt nem tudom. Money. Egy bőrzubony. Most nem kitezek már többet. Vagy csak szükséges esetekben. Money. Azaz. Örülök ennek. Na. Hát ez nem volt rossz. A dinnyel egy kicsi kell. Oké. Nem még egy, annál több. 10 dinnyét viszek. Itt. Mert ezt meg valamivel feltöltődik az életem. Hát. PSI. Na, pankiszlopó. Vagyis skillopó. Utána eredek megölöm. Hát ez rossz ötlet volt. Fakad. Nekem ez megfelelő. Az igen. Azért megöltem. Meghalt. Oké, hát money. Egy ilyet is viszek. Itt a chest. Beteszem az ilyet. Hoppá! Hát ez nem volt jó. Vehetek vaskardért. Jobb, vagy gyémántkardért, de nem tudom, hol a gyémántkard, szóval akkor a vaskardért megyek. Egy vaskardot, meg egy bőrzubbonyt azért
kéne. Az oda szerint... várj. És pont... David Attila. Gyémántkard, tudjam aztán. Max... Mester... Mi? Mester... Cicike. Ja, szóval volt az. Ja, hát nem tudok én lőni innen. Már csak pár nyilvessző van. Ó, egy bőnadák. Yes. Ez ugye az hisz. Igen. Hát ebben a részben nem sokáig jutottunk se. Ó, mi az? Ó, jó van, ez lánsisak. Nem akarom pazarolni. Ezt be kell foglalnom, ezt a faszak kis helyet. Hát, most nem bujkálok én. Én próbálok gyilkolni, hogy azért szerezzek én is manit, vagy... Ó, hát már is szereztem is egy picikét. Nem sikerül... Hagyd de! Jó van ez. Hoppá! Hoppá! Nem léptem én ki. Segdugaszti. Ügyes. Lub. Gyerek. Oké. Jó van ilyen. Miért, azt nem tudom. Honnan szerezzek. Hol kell mennem? Ott. Lelőttem onnan én. Hoppá! Menj innen! Menj innen! Menj innen! Menj innen! Az képtelenség volt. Ó, most pucélkézzel vagyok. Befoglalták. Ó! Kurva! Kell! Ó, keci! Ó, ez nagyon jó. Ezt elteszem ide, be. Ez nagyon jó. Érességes. Akkor el kell mennem. Ouch. Nem baj. Hát ezt nem értem. Na. Szerintem ez a rész ennyi lett volna. Remélem tetszett nektek, igaz a videóim a nem összefüggő részhez, de nem tudtam jobbat kitalálni. Ez szerintem elég jó volt, és még ma jelentkezek a következő része. Sziasztok!